Köszöntöm nézőinket ismét egy ismerős arc a stúdióban, és mint nagyon sokszor most is nézzék el a tegező viszony, de mondhatom azt, hogy Bicó Ernővel, Decs polgármesterével már régi a kapcsolatunk, régóta ismerjük egymást. És hát ami nagyon érdekes, Ernő, hogy ugye általában az emberek ahhoz a helyhez kötődnek, ahol éppen mondjuk jelentős tisztségeket töltenek be, de az utóbbi időben azt kell mondani, hogy te Törzsőkereszt szekszárdi lévén bizony kikerültél, és a közeli kis települést választottad, ami nagyon sok esetben a nagyvárosi zajjal ellentétben sokkal megnyugtatóbb és sokkal kellemesebb, gondolom én, aztán ki tudja. Szekszárd tehát, itt töltötted a gyerekkorodat, hogyan emlékszel? Hát valóban én Törzsőkereszt szekszárdi vagyok, és hát a gyerekkorára az ember csak jól emlékszik. A hármas számú általános iskolában, vagyis a Babits Mihály általános iskolában jártam iskolába. Kitűnő tanítóim, tanáraim voltak. Egy nagyon szép városként emlékszem, nem emlékszem, szép városnak tartottam, és tartom most is Szekszárdot. Minden ide kötött engem Szekszárdhoz. Itt éltem, itt dolgoztam, és ez a váltás, amikor Decsre kerültem, ez egy, azt hiszem, egy megfontolt, de egy új kihívásoknak, vagy egy új munkaterületen való mozgolódásnak az előszele volt. Én szerettem nagyon azt a munkát, amit itt végeztem. Azt kell, hogy mondjam, nagyon szerencsés ember vagyok, vagy voltam, mert mindig azt mondják, hogy a munka, meg a hobbi, meg ezek így egybeesnek. Nálam ezek teljesen egybeestek. Na hát akkor nem menjünk ennyire erőre, tehát a hármas számú általános iskola az, ami elindított téged, és az általános iskola után is maradt Szekszárd, vagy esetleg egy másik középiskola, gimnázium várt rád? Garai János gimnázium. És szinte hát, sejtettem. Mint az ember a gimnázista korára, hogy emlékszik, ugye, mint hogyha itt lenne. És amikor találkozunk ezeken az osztálytalálkozókon, nagy örömmel látjuk egymást, és van nekünk egy kis hagyományunk, hogy mindig, mikor köszöntjük egymást, és elmondja, hogy ki hogy van, ki mit tesz, akkor fognak a fiúk, bedobnak egy labdát, és akkor elkezdünk focizni. Nagyon szerettem az osztálytársaimat, egy nagyon jó osztály voltunk, de ezt gondolom minden gimnáziumban ez így volt, főleg ilyen messziről. Osztályfőnökünk Somogyi tanár úr volt, bírt velünk, és ez nagy dolog. Úgyhogy azt kell, hogy mondjam, hogy a gimnázium is egy nagyon szép 4 évként hát telt el az életemből. A gimnázium az azért már mindig az ember életében jelent valamit, egyfajta választás, ugye, hát onnan az út legtöbbször egyetemre, főiskolára vezet. Nálad merre? Én egy későn érő típus vagyok, és ez a gimnázista 4. évben is megmutatkozott. Gyakorlatilag nem tudtam, hogy mit fogok csinálni. Jelentkeztem a Közgazdaságtudományi Egyetemre, nem sikerült a jelentkezésem, és gondolkodtam, hogy na most mi legyen, na most mit tegyek. És iskolába kezdtem el dolgozni, Siolgárdon. Akkor még volt ilyen, hogy képesítés nélküli tanítás, és Siolgárd után Decs következett, de még maradjunk mondjuk Siolgárdnál. 1 évet tanítottam, és valahogy azt kezdtem érezni, hogy nekem ez az iskola, ez nagyon közel áll hozzám. Jól érzem magam, talán tudok valamit adni abból, amit szeretnék átadni. Mit tanítottál Siolgárdnál? Alsó tagozatban foglalkoztam a gyermekekkel. És azt gondoltam, hogy ez a pálya lesz az enyém. És akkor jelentkeztem egy tanítóképzőbe, azt elvégeztem, és később pedig Debrecenben egy ilyen pedagógiai kiegészítő szakot az egyetemen végeztem el. De érdekes volt, amikor Debrecenben jártam, akkor már az összes barátomnak azt mondtam, hogy bizony én iskolaigazgató szeretnék lenni, mert valahol az igazi, hogy az ember egy egész iskolában próbálja úgy szervezni az évet, a napokat, hogy valami olyasmit csináljon, ami nehogy nagyképűnek lássék, de ami neki is jó, a szülőknek is jó, meg talán a gyerekek is jól érzik magukat. És ez a hármasság lökött engem az iskolai pálya felé. A siolgárdi terep, mondhatom így, volt az, tehát ami megadta az irányultságot, ami eldöntötte tulajdonképpen, hogy a pedagógiai pálya tiéd.
mi volt ott, ami kedvet csinált? Lehet mondani, hogy az a bizonyos szerep, hogy én tanítok, és mondjuk x-nagy néhány gyerek fölött vagyok, vagy pont a gyerekek felől sugárzó jókedv, móka, kacagás, vagy esetlegesen a rosszaság, vagy nem tudom, egyszerűen egy ilyen közeg, ahol sokan vannak, ahol mozgalmasan, ahol tulajdonképpen játszva lehet a munkaidőt eltölteni. Hát mondjuk én soha nem éreztem a gyerekek fölött magam, mert volt egy kollégám, aki azt mondta, hogy lehet, hogy én mondjuk jobban tudok számolni, de mondjuk a gyerek jobban tud gombfocizni. Tehát meg kell nézni, hogy ki miben jobb, vagy ki miben esetleg gyengébb. Tehát mi lökött engem arra? Az, hogy ez egy kis iskola volt. És minden szülőt szinte személyesen ismertem, minden gyereknek a nevét tudtam, és színjátszó szakkört csináltunk. Kézilabda csapatot hoztam össze, annak ellenére, hogy soha nem kézilabdáztam. Kirándulásokat csináltunk a gyerekekkel, szülők, nevelők bálját kezdeményeztünk. Tehát annyi minden történt ott Csillagárdon, hogy egyszer csak azt kezdtem észrevenni, hogy hát ez nekem tetszik, és ez engem érdekel, ez a dolog. Tanítóbácsi aztán ment tovább Decsre. Hát azt kell, hogy mondjam, hogy ha azt mondom, hogy Csillagárd egy nagy szerelem volt, akkor Decs meg egy nagyon nagy volt. Én ott eltöltöttem 13-14 évet, és egy nagyon jó fiatal társaság jött össze az iskolában, és sok mindent kezdtünk el csinálni. Emlékszem, hogy talán 12 évvel ezelőtt csináltunk egy ilyen örök mozgó címmel fiatal pedagógusoknak ilyen szakmai továbbképzési jelleggel ilyen találkozókat, 4 megyéből jöttek. És egy nagyon jó hangulatú találkozók voltak ezek, ahol az emberek föl tudtak töltődni, mi fiatal pedagógusok is föl tudtunk töltődni. És hát ott már bizony elég sok gyerekkel megismerkedtem, elég sok szülővel megismerkedtem. Én a decsi iskolai pályámra mindig úgy emlékszem, hogy nagyon sok olyan pedagógussal találkoztam, akiktől rengeteget tanultam. Tehát amikor leszálltam a vonatról, azt mondták nekem, hogy öcsi, arra vigyázz, hogy köszönj mindenkinek hangosan. Ezek ilyen apró dolgok, de nagyon sokat segítettek nekem ezek a későbbi pályámon. Vagy arra vigyázz, hogy mindenkivel állj meg és beszélgess. Mindenkinek komolyan érdekeljen a problémája. Tehát ilyen apró dolgokkal vérteztek föl engem. És amikor már Szekszárdon voltam, és nem akarok nagyon előre szaladni, de amikor Szekszárdon iskolai igazgatóként dolgottam... Ez mondhatni, hogy bocsánat, a következő állomás, következő pályaválasztás az életedben, de csután jött Szekszárd. Eltöltöttem még 2 évet a pedagógiai intézetben, akkor úgy hívták, most már nem is tudom, hogy pedagógiai intézetben, és utána a még nagyobb szerelem az iskola. Igen, szavadat ne feledd. Igen. Tehát amikor az iskolában dolgoztam, akkor mindig mondták a kollégáim, hogy mi a decsi gyerekeket mindig fölvesszük, ezt most nem tudom, jól mondom, rosszul. Lényeg az, hogy nagyon sokan megkerestek Decsről, hogy gyermeküket be szeretnék iratni a Garai János Énekzenei Általános Iskolába, és én ezt nagy örömmel vettem. A Garai János Énekzenei Általános Iskolában tehát már azért talán mondhatom, hogy megvalósult az a bizonyos álom is, amit te szerettél volna. Ugye eljött az igazgatóság. Erre hogy emlékszel, vagy egyáltalán ez a szakasz, ez a szekszárdi pedagógiai szakasz, ez mit adott? Ez egy 12 év az életemből, 12 év a Garai János Énekzenei Általános Iskola. És hát először is én nagyon büszke vagyok ezekre az évekre. Most itt lehet, hogy ezt se szabadna mondani, de itt szabad boldog vagyok, mondani. És büszke vagyok arra, hogy én ott dolgozhattam. Ugyanis egy rettentő jó csapat alakult ki, jött össze, dolgozott ott együtt az iskolában. Én azt hiszem, hogy egy iskolai igazgató az egyedül nagyon-nagyon kevés, és minden vezető nagyon-nagyon kevés egyedül. Ezt néha elfelejtik az emberek, tehát mindig egy csapatot kell az ember körül kialakítani. És sikerült ott egy csapatot kialakítani. Sikerült egy csapattal együtt dolgozni. És én a csapat tagjainak nem csak a pedagógusokat értem, hanem értem alatta a szülőket, és értem alatta a gyerekeket. Tehát például, amikor Szekszárdi TV
évben elhívtak valamelyik évkezdetkor, hogy beszéljek az iskolai életről, és hogy zajlik ez nálunk, akkor én hoztam magammal egy kislányt az iskolából. Én megkérdeztem az iskolában, hogy neked mi a vélemény arról, hogy mi mit teszünk. És rettentő hiteles volt, mikor ott ült mellettem egy azt hiszem hetedikes kislány volt, és elmondta, hogy ő hogy látja az iskolát. Tehát nagyon-nagyon fontosnak tartom, hogy ebbe az iskolai csapatba ott legyen a gyerek, és ott legyen a szülő is. Ott van ez ma? Szokták mondani, hogy az idő halad, és mindig máskor van. Azt gondolom, hogy azoknál az iskoláknál, akik adnak valamit a szakmai presztízsükre, azoknál bizony ott van. Ott van a szülő, ott kell, hogy legyen, és ott van a gyermeknek a becsülése. Véleménye és a gyerekekkel való együtt dolgozás. Nagyon-nagyon fontos, hogy ők is lássák, hogy és örömmel jöjjenek be az iskolába. Ha még megengeded, megkérdezték tőlem mindig az első szülők, hogy én kérdeztem meg az első szülőktől, hogy mit szeretnének, hogy mi legyenek a gyermekeik, orvos, mérnök, jogász, jó menő vállalkozó, ilyen válaszokat hallottam, és mindegyik úgy nyugtázta, hogy milyen jó választ mondott. És akkor én mindig a végén meg szoktam kérdezni tőlük, és azt nem szeretnétek-e, hogy boldog legyen a gyermek. És akkor azt mondja, hogy hú, valóban tényleg, talán ez a legfontosabb. Nem is az, hogy mi. És én ezt komolyan így gondolom még most is, már mondjuk nem iskolai igazgatóként, hogy valahol azt kellene megteremtenünk, és ez igaz lehet a közéletiségre is, valahol azt kellene megteremtenünk, hogy a belső kiegyensúlyozottságunk és a belső életünk tudjon nyugodt lenni. Mert hogyha ezt meg tudjuk teremteni, akkor egy olyan kisugárzás van körülöttünk, ami egy pozitív kisugárzás. És szerintem a gyermekeknek ezt kell átadni, hogy ezt tudják elérni. Mert sok mindent meg lehet tanulni, attól függ, hogy ki érik később. Ezt nehezen lehet megtanulni, hogyha egy rövid időn keresztül foglalkozik csak vele az ember, hogy hogyan is rendezze be a belsejét, hogy ő is nyugodt legyen. A gyermekeinknek ezt meg kell tanítani, hogy lássák azt, hogy sok mindenre vihetik. Lássák azt, hogy büszkék lehetnek. És nagyon akkoriban talán nem biztos, hogy mindig jó pont volt ez, hogyha azt mondtuk valakire, hogy mutass ki azt, hogy büszke vagy, mutass ki azt, hogy érsz valamit. Uh-huh. Ezek fontos dolgok. És még valamit az iskolában, elindítottunk egy tanulmányi versenyt Határtalan címmel, és hát gyakorlatilag a magyar lakta területeket ölelte föl Magyarország határain kívül, és hát ez is egy nagyon nagy élmény volt gyermekeknek, pedagógusoknak, szülőknek egyaránt. Csak egy történet, lehet, hogy most itt sokat beszélek erről, de szívesen örülnek. Beszélek az iskoláról, az az igazság. Igen, jó emlékezni, ezt érzem. Igen, hát mikor... Elszorul a szíved ezek szerint, amikor elmész egy iskola előtt, vagy éppen amikor az Garai előtt elmegyek mindenképp. Tehát amikor Aradon voltunk, talán ezzel a Határtalan tanulmányi versennyel. Ez létezik még ma is. Ez létezik még ma is, és ennek is nagyon örülök. Mindenhol más, mindig máshol van ennek a helyszíne, Sepsiszentgyörgy, Csíkszereda, vagy éppen Felvidék, Délvidék, Szekszárd. Szekszárd nagyon sokszor adott ennek otthont, és köszönet mindenkinek, aki ebben segített. És találkozok egyik szülővel 2-3 év múlva, amikor a gyermekek in volt mondjuk Déván, és kérdezem, hogy hova mész. Azt mondja, hú, megyek Dévára, nem nagyon érek rá beszélgetni, Déván nagy ünnepség van. Na és milyen ünnepség? Azt mondja, megyek keresztelőre, és hogy meghívtak? Hát én vagyok a keresztanya. Tehát, hogy egy olyan erős kötődések alakultak ki a gyerekek és a szüleik között, amit jó volt hallani. Az iskola tehát a nagy-nagy szerelem, de egy kicsit képletesen mondhatnám, úgyis, hogy a magánéletben is azért vannak nagy-nagy szerelmek az ember életében, és szokták mondani, hogy mit sem ér a munkahelyen, vagy éppen a pályán elért kiegyensúlyozottság, anélkül, hogyha a háttér, a magánélet nincsen rendben. Hogyan emlékszel életed ezen szakaszában erre a részre? Hogy alakult? Itt most megint arról fog beszélni, ami nagyon közel áll hozzám, és én azt hiszem, hogy szerencsés ember vagyok, mert ha most magamról beszélek, és azt mondom, hogy most ez hogy van, akkor valahogy egy olyan körben élek most, ami minden
támogatást megad, és minden erőt megad a mostani munkámhoz. Gyermekeim, azok mindig nagyon fontosak az ember számára. És hadd mondjam el azt, hogy egy férfi az mindig a lányával foglalkozik igazándiból, meg hát a fiával is, de nagyon nehéz, amikor a lánya mondjuk férhez megy, és hogyha itt elmondhatom, a lányom nekem férhez ment múlt héten, és hát ő nagyon sokat támogat, a fiam is, azt gondolom, hogy nagyon mély és nagyon, nagyon talán fontos beszélgetéseket folytatok velük. Tehát a háttér az így van nálam. Tehát rendben van, ezen a téren azt gondolom, is igen. Megtaláltad a számításaidat, és hát azt hiszem, hogy ez a legfontosabb, ahogy te is mondtad, hogy teljesen mindegy, hogy mivel, csak az a bizonyos belső nyugalom, meg teljesen mindegy, hogy kivel, tulajdonképpen mondhatom ezt is, csak az a lényeg, hogy az, aki választott, annak a belső nyugalma meglegyen. Hát, ha már belső nyugalom, akkor azt szokták mondani, hogy a politika nem mindig az a terület, ahol az ember a nyugalomra számíthat, bár lehet, hogy jelen esetben itt nálad ez is bejött, hogy így mondjam, az iskola igazgatóságot adtad fel te, ha én jól tudom, a politikai pályáért. Ez hogy jött? Ez egy nagyon érdekes időszak volt. Egyik reggel bementem az igazgató irodámban, és elkezdtem érezni, hogy váltanom kell. Van ilyen az ember életében. Úgy, hogy én szerettem az iskolát, azt gondolom, hogy engem is megbecsültek, tehát nem, semmifajta kényszer nem volt, hogy én ezt megtegyem. Azt éreztem, hogy el kell mennem, lépnem kell egyet. És érdekes módon Budapestre indultam. Egy cégnél volt egy állásom, tehát egy egzisztenciám kezdett kialakulni. Jó nagy ugrás. Igen. És egy fejlesztési csapatnál dolgoztam volna. És úgy, hogy munkahely minden rendben volt. És megkerestek a Decsi barátaim. És föltették azt a kérdést, ugye itt van ősz, és ők szívesen segítenének abban, hogy Decsen legyen egy változás, és én vállalnám-e, hogy ennek az élére állok, és polgármesterként elindulok. És hát ez egy nagyon-nagyon nehéz döntés volt, én akkor igent mondtam, és elindultam, és hát most ugye a második ciklusban dolgozom ott polgármesterként, de nem igazán vagyok jó politikus, ezt meg kell, hogy mondjam neked. Tehát nem igazán az én világom, most lehet, hogy ilyet nem szabad mondani, mert hogy itt az ember gyengíti magát, de nem igazán az én világom, mert szembe találkozik az ember ezen a pályán olyan falakkal, vagy olyan határokkal, vagy olyan kényszerekkel, amivel nagyon-nagyon nehéz mit kezdeni. Tehát amíg egy iskolában 40 vagy 50 főnél tud az ember változást elérni viszonylag gyorsan, mondjuk 10 év az viszonylag gyorsnak nevezem, addig egy ilyen politikusi pályán vagy polgármesterként nagyon-nagyon nehéz bármilyen apró változást is elérni. És minden apró pozitív változást is nagyon-nagyon meg kell becsülni, és nagyon-nagyon el kell mondani azon a településen élőknek, hogy mi az, amiben előre mentünk, mi az, amiben esetleg nem. Tehát ez egy nagyon-nagyon nehéz pálya. Még valami, hogy én mindig hittem abban, hogy az ilyen, hogy adott szó, meg barátok, meg ilyesmi, azok nagyon fontosak. Azt tapasztalom, hogy itt ebben mondhatom azt, hogy ezekben a politikai harcokban ezek nem fontosak, ott mások a fontosak, de talán ez most nem az a műsor, ahol erről beszélünk. Én küszködöm ezzel a dologgal, és megpróbálok megfelelni annak a bizalomnak, amit a település választóitól kaptam. Megpróbálom azt a tanácsot megfogadni, amit mondtak nekem kezdő tanító koromban, hogy amikor megyek az utcán, akkor jó hangosan köszönjek. Vagy hogyha valaki odajön hozzám, akkor én tényleg legyek kíváncsi arra, hogy mi az ő problémája, mert neki az egyetlen, amikor odajön hozzám. Nekem lehet, hogy van még 28 vagy 1000, de ő amikor velem beszél, akkor ő elvárja, hogy én az ő problémáját tartsam legfontosabbnak. Szóval valahogy ezt az emberséget, ezt kell valahogy megtartani politikusként. Most már mondhatni, hogy abszolút minden Decshez köt téged, hiszen ott is élsz, ott is laksz, és hát gondolom, hogy azért ez a több mint 10 év tanítóság azért egy
fajta ismertséget adott. Tehát amikor te elindultál, és az sem véletlen, hogy megkerestek, azért mindenki tudta, hogy ki ez a tanító bácsi. Bevallottad, hogy ezért ez igazán sokszor okoz neked fejtörést ez a terület, de mégis, hát szeretnek ott téged, hiszen most már a második ciklusodat éled. Ez valószínű, hogy ennek a jó tanácsnak köszönhető, azért én azt hiszem, hogy ez kevés lenne, azért emögött még kell valaminek lenni, amivel függetlenül most attól, hogy politika mit ad, mit nem, azért téged a polgármesteri székben tartottak. Először is van mögöttem egy képviselőtestület, és ez nem ilyen sztereotíp szöveg, amit most fogok mondani. Tehát ami a Garay János Énekzenei Általános Iskolában kialakult, hogy egy csapattal tudtam dolgozni, azt nagyon örülök, hogy meg tudtam teremteni Decsen is. Tehát akik körülöttem vannak, azoknak a nagy része segít engem tanácsaival, elgondolásaival, ötleteivel, erőt tudnak adni. De erőt tud adni az az idős ember is, akivel az utcán beszélek, és elmondja, hogy ő hogy képzeli Desinek a jövőjét. Tehát talán a te válaszodra az lehet, vagy a kérdésedre az lehet igazándiból a válasz, hogy megpróbáltam kialakítani magam körül olyan kontrollokat, és olyan tanácsadókat, segítőket, akik mindig úgy jelzik, hogy most jó felé megyünk, mit kellene változtatni. Magyarul én azt akarom most itt elmondani, hogy lehet, hogy van egy kis szerepe Bicó Ernőnek, mint egy embernek ebben, hogy engem újra választottak. És hogyha van, akkor ebben a szerepben sokat alakított rajtam a tanítóság, a pedagógia, az iskola. De van egy ugyanekkora dolog mellette, vagy talán még nagyobb, az, hogy az embereknek a tanácsaira, az emberekre érzékenyen kell reagálni. És van még egy harmadik, ami talán a biztatást jelentheti számomra, hogy egyre inkább azt gondolom, hogy egy vezetőnek egyfajta kiegyensúlyozó szerepet kell eljátszania. Akit polgármesteré választanak, az annak is a polgármester, akit nem választottak meg, meg annak is, akit megválasztottak. És nem a harcot kell kiéleznie mondjuk két tábor között, hanem inkább egyfajta kiegyenlítődést kellene ott segítenie. Én most azon vagyok, hogy, és ezen is voltam, hogy ezt a kiegyenlítődést próbáljuk meg megteremteni. Ez fontos dolog, ez néha sok gonddal meg bajjal jár, de azt hiszem, hogy ez egy település vezetésénél, ez egy fontos tulajdonságnak kell, hogy legyen, hogy erre a kiegyenlítődésre érzékenyen reagáljon egy vezető. Jól látom én, hogy te nagyon nyugodt ember vagy? Én nagyon izgága ember voltam, és nagyon ilyen, hogy szokták mondani ezt, ilyen forróvérű. Heves, igen, így van. De mondjuk ezek a decsi évek, vagy ezek a polgármesteri évek, azok hozzászoktattak ahhoz, hogy az ember egy kis nyugalmat próbáljon meg felvenni. Talán azért is, mert a dolgot nem lehet rögtön mindig mindenhol megoldani és elrendezni. Ez az egyik, ami ezt a nyugodtságot jelentheti, de talán jelenthet egy másik is ezt a nyugodtságot, hogyha az ember elvégzett dolgokat, és azt mondja, hogy ő örül neki, és lehet látni, hogy ott épül egy idősek otthona, vagy lehet látni, hogy felújítottunk egy tájházat, vagy hogy utakat építettünk, akkor az ember olyan jó érzéssel tekint rá, hogy ezt megtettük. Vagy, hogyha már a nyugodtságról beszélünk, például a Garay János Énekzenei Általános Iskola. Tehát amikor én ezt el tudom mondani, hogy elvittünk 80 vagy 40 valány gyermeket Dél-Afrikába, és ott egy különböző díjakat értünk el, a kórusunk, a tánccsoportunk, vagy hogy bejártuk Európát a gyerekekkel, akkor ezek olyan, szerintem olyan nagy dolgok, ami szinte az iskolán túl is mutatnak. Mindenképpen. És azt mondom, hogy az ember valahány éves korára azért tud olyanokra emlékezni, ami azt mondhatja, hogy na jó, ezt megcsináltuk, és erre ilyen örömmel emlékszik vissza. Tehát ennyit a nyugodtságról. Én egyébként mondom, izgága és nagyon forróvérű ember voltam, talán kicsit változtam. Mi az, ami kikapcsolt téged, amikor hazamész, becsukod a hivatal ajtaját, becsukod a házad ajtaját, mivel pihensz?
Hát ilyen ritkán van. Ilyen ritkán van, de például nagyon szeretem a jó zenét. Az alpolgármester barátom, az tele van ilyen zenei archívumokkal is. Jött tőle rengeteg CD-t, kazettát hallgatok. Például nagyon szeretem a blues zenét. Talán gyermekkoromtól fogva ez nagyon kikapcsol. Nagyon szeretem a gospel zenét. És érdekes módon többször beteszem az autómnak a magnetofonjába az iskolai kórusunknak a kazettáit. Egyszerűen megnyugtat, amikor hallgatom őket. Tehát mondjuk a zene, azon kevés ritka pillanatok és nagyon boldog pillanatok közé tartozik, mikor a gyermekeimmel tudok beszélgetni. Ők is 21-22 évesek, tehát a felnőtt korban vannak, vagy a felnőtt kor küszöbén vannak. És most kezdünk kialakítani egy ilyen felnőttes beszélgetéseket. Ez is egy érdekes korszak. Igen, ez nagyon-nagyon kikapcsol, és hát nagyon-nagyon kikapcsol, hogyha az ember valami művészeti produkciót tud nézni, ami mondjuk egyre ritkábban, amit körülöttünk van egy jó színházat, vagy valami jó tánc előadás. Ezek megnyugtatnak, és érdekes módon mindig föltöltenek. Tehát az ember mindig kivesz belőle egy mondatot, mindig egy jelenetet, és arra sokáig emlékezni tudok, és sokáig erősíteni tud valamilyen módon. A beszélgetés befejezéseként most akkor én csak annyit kérek tőled, hogy azt a mondatot mondd el nekünk, ami most a közelmúltban volt, olyan mondat, ami mondjuk éppen most a jelent erősíti. Hadd mondjak egy olyat, amit általában mindig elmondok, mert az összes mondat visszajön ehhez a mondathoz. Mindig ehhez próbálom valahogy kapcsolni ezeket. Ez pedig úgy hangzik, hogy az emberi kapcsolatok az adás és az elfogadás készségén alapulnak. És ezek addig élnek, amíg öröm adni és öröm kapni. Hát akkor legyen ez a végszó. Nagyon szépen köszönöm, hogy itt voltál. További sok sikert kívánok a munkádhoz, és természetesen a magánélethez is. A nézőknek a figyelmet köszönöm meg. Várom önöket legközelebb is, viszontlátásra.